Nagyon sok szeretettel köszöntelek mindig Van Remény YouTube csatornámon. Én Nagy Veronika vagyok. A karácsony évszázadok óta a legszentebb, legmeghittebb ünnep a világ keresztény embereinek életében. Ilyenkor megajándékozzuk szeretteinket, kedveskedünk családtagjainknak, testben és lélekben is ráhangolódunk az ünnepekre. Az advent, a felkészülés, a karácsonyi ünnepre hangolódás jegyében telik. Várjuk, keressük a karácsonyi csengő hangját, az alma, a dió, mogyoró, fahéj, kalács, forralt bor, a fenyő, a karácsony illatát. E meghitt, gyönyörű szép ünnep alkalmából összegyűjtöttem néhány olyan népszokást és hagyományt, amelyek régen és most is meghatározzák ezt a különleges időszakot. Minden családnak megvannak a sajátos szokásai, a kedvenc ételei a karácsonyi terítéken és az ajándékozás körüli apró rituáléi. Azonban nagyszüleink, szüleink által magukkal hozott ősi szokásainak egy része átalakult, vagy a feledés homályába merült. Mint ahogyan a Karácsonyi Szokások című videómban ígértem, ebben a videómban olyan régi karácsonyi népszokásokat és hagyományokat idézek fel, egy kis visszatekintéssel a múltba, melyeknek szüleink, nagyszüleink idejében még kifejezetten nagy figyelmet fordítottak ezen néphagyományok művelésére, ápolására és átörökítésére. Ebben a témakörben a régi népszokásokhoz fűződően nagyon sok anyagot sikerült összegyűjtenem, így ez a témakör két videóban jelent meg. Adventben minden naphoz kötődik valamilyen hagyomány, szokás. A legelterjedtebb népszokás András, Borbála, Luca, Miklós, Tamás napokhoz fűződik, valamint az István, János névnapokhoz fűződő és a szilveszteri óév búcsúztató népszokásokról készült összeállítás, amelyről a Karácsonyi Hagyományok Népszokások című videóm első részében mutattam be. Ebben a videómban pedig, folytatva az első részhez fűződő gondolatokat, olyan régi karácsonyi népszokásokról és hagyományokról lesz szó többek között, mint például a kántálás, ostyahordás, regölés, betlehemezés vagy mendikálás. Karácsonyhoz, Jézus születésének történeti eseményéhez rengeteg néphagyomány kötődik. Az advent az egyházi év kezdete, a karácsonyi előkészület 4 hetes időszaka. Az ünnepi előkészület lelki jellegére helyezte a hangsúlyt a kor, melyben az advent szokása kialakult. Szent idő, a várakozás és a reménykedés ideje. Advent jelképe az adventi koszorú, amelyet rendszerint fenyőgalyakból fonnak, a ráhelyezett 4 gyertya közül minden vasárnap 1-jel többet gyújtanak meg. A gyertyák a Jézus születése révén szétáradó világosságot, egyben a hitet, a reményt, a szeretetet és az örömöt jelképezik. És itt szeretném kiemelten megjegyezni azt, hogy az adventi koszorún színes gyertyát gyújtunk, és nem mécsest, mint ahogyan azt teszik ilyen és olyan kifogásokkal nagyon sokan. Döbbenettel látva azt, hogy nagyon sokan az adventi koszorún, vagy a manapság adventi koszorúként sütött mézes kalácsként készített formán, az adventi koszorút helyettesítő mézes kalács sütén mécsest gyújtanak. Kiemelten szeretném megemlíteni azt, hogy az adventi koszorún színes gyertyát gyújtunk. A december a karácsonyra való készülődéssel telik el. Manapság ez általában a vásárlást jelenti. Azonban őseink egy kicsit más szemszögből közelítették meg ezt az ünnepet, tiszteletet adva a régi karácsonyi hagyományoknak, mint a karácsony böjtjének is. A karácsony böjtje
amely a hamvazó szerda és a nagypéntek mellett a legszigorúbb, de örömmel vállalt bőti nap. Ilyenkor reggelire csupán kenyeret és olajba áztatott savanyú káposztát ettek. Mások csak kenyéren és vizen böjtöltek. A bőti ebédre üres bableves és mákos guba vagy mákos tészta készült. Az ostyahordás hagyománya szerint karácsony böjtjén vagy néhány nappal előtte a kántor tanító az iskolás gyerekekkel minden családnak megfelelő számú ostyát küldött. Az ostya a karácsonyi vacsora fontos része volt, amelyet több helyen mézzel, fokhagymával együtt tettek. A karácsonyt megelőző 4 hétben a néphagyományok szempontjából több fontos nap is van, de a karácsony előtti 4 hét azért is fontos, mert a betlehemes csoportok és a kántálók ilyenkor kezdenek el szerveződni. Karácsonyhoz, Jézus születésének történeti eseményéhez rengeteg néphagyomány kötődik. A hagyományos karácsonyfa állítás mellett sok régi szokás feledésbe merült már. Ilyen volt a mendikálás, a kántálás, a regölés és a betlehemezés. Ezeket a régi népszokásokat és hagyományokat manapság a magyar nyelvterület egyes vidékein tartják csupán, pedig szüleink, nagyszüleink idejében még kifejezetten nagy figyelmet fordítottak ezen néphagyományok művelésére. A paraszti hagyományban ünnepköszöntő, adománygyűjtő szokássá vált a mendikálás. Szentestén, a mise vagy istentisztelet után a gyerekek kisebb-nagyobb csoportokba verődve házról házra jártak mendikálni, aminek neve az adománygyűjtő jellegére utal. Mendikálásnak nevezték azokat a karácsonyi köszöntőket, amikor gyerekek csekéke ajándék fejében ünnepi énekeket adtak elő a házaknál, és jó kívánságokkal látták el az ott lakókat. A szép énekért és köszöntésekért, a jó kívánságokat tolmácsoló versekért cserébe süteményt, pogácsát, fonott szakajtóba készített diót vagy párpengőt kaptak. Míg a mendikálás a gyerekek kiváltsága, addig a kántálás főként a felnőttek kellemes időtöltése volt. Kántálásnak nevezték ugyanúgy a karácsonyi énekes, verses köszöntőt, de itt elsősorban felnőttek jártak kántálni az esti órákban. Vannak faluk, ahol még manapság is él ez a szokás, és a felnőttek csoportba szervezésével szenteste házakhoz járnak kántálni és kellemes ünnepeket kívánni. Kántálók fogadásában nekem is volt részem. Csodálatos és szívet melengető érzés, csodálatos élmény. Azokon a helyeken, ahol él még ez a szokás, fogadják őket nagyon sok szeretettel és tisztelettel. Ünnepi szokások sorozatát a regölés, betlehemezés folytatta. A regölés egy ősi magyar hagyomány, amely a téli napfordulóhoz kötődik. Házról házra jártak a férfiak, mert a néphagyományban a férfi ember hozott szerencsét, bőség és termékenység varázsló rigmusokkal, versekkel, mondókákkal köszöntötték a háziakat. Erre általában karácsony másnapján, december 26-án került sor. Hagyományos népi hangszerekkel, dudával, dobbal, csengővel kísérték a mondókájukat, a résztvevők pedig kifordított báránybőrbundát viseltek. Hogy elmondhassák a jó kívánságaikat, engedélyt kértek a gazdától, majd beköszöntőt mondtak, és ezután következtek a jó kívánságok. A jó kívánsághozókat finom borral, pálinkával kínálták. István napjától, december 26-ától új évig jártak a regősök. A regölés lényegében természetvarázsló köszöntés, bőségvarázsló és adománygyűjtő célzatú szokás volt.
A karácsonyi ünnepsorban nagyon szép és még ma is élő szokás a Betlehem állítás és a betlehemi játékok. A betlehemes játék Jézus születésének, a Betlehemben történtek megjelenítése. A betlehemezés a magyar paraszti hagyomány egyik legismertebb és legnépszerűbb többszereplős karácsonyi népszokása volt. Ez egy pásztorjáték, ami azt a történetet meséli el, melyben Jézus születésekor a három királyok, a napkeleti bölcsek meglátogatják a jászolban barmok közt fekvő kisdedet és Máriát. A legényekből, férfiakból és fiúgyermekekből álló betlehemezők saját készítésű betlehemet vittek magukkal, melybe fából, papírból készült szent család figurákat és állatokat helyeztek, és bekéreckedés után előadták a születés történetet, majd jó kívánságokkal halmozták el a háziakat. A jó kívánságokért cserébe a betlehemezőket is megjutalmazták. A betlehemezés több szereplős, dramatikus játék, a karácsonyi ünnepkör egyik legnépszerűbb misztérium játéka. December 24-e, Ádám és Éva napja, karácsony vigiliája, böjtnap. Az adventi időszak utolsó napja, de egyben a karácsony kezdete is. Dologtiltó napnak számított. Csupán a takarítás és a sütés-főzés volt engedélyezett. Ezen a napon a karácsonyi asztalt ünnepélyesen megterítették. Az abroszt csak szenteste használták. A hétköznapokon a parasztasztalra nem került terítő, ugyanis mágikus erőt tulajdonítottak neki. A karácsonyi abroszt színe általában fehér, díszítése fehér vagy piros, szőt vagy hímzett volt. A karácsony egyik legfontosabb eleme az ünnepi lakoma. Az ősi hagyomány szerint december 24-én egészen éjfélig szikorú böjt volt, úgy nevezték, hogy karácsony böjtje. Régebben az öregek ezt a böjti napot nagy körültekintéssel szikorúan tartották. Egész nap són, kenyéren és vizen éltek. Még este a karácsonyi asztalra is csak növényi eredetű táplálék került, halat sem ettek. A régi világban az ünnepi asztal mindig az oltár jelképe volt. Különösképpen igaz ez a karácsonyi asztalra, hiszen Isten egyszülött fia születésével asztalt készített az ember számára. A karácsonyi vacsora minden család életében a legfontosabb pontot jelentette, hiszen ekkor gyűlt össze a család minden tagja. Szép szokás, hogy az asztalra egy terítékkel többet tettek fel, ami annak a jelképe, hogy a család vendégül látja Jézust, aki akár egy betérő vándor vagy koldus képében is csatlakozhat a meghitt vacsorához. Régen a tiszta szoba közepén felállított asztal a családi egység és összetartozás legfőbb szimbóluma volt. A plébános karácsony estéjén körbejárta és megáldotta a házakat, hogy minden, ami régi, új életre keljen és gyümölcsözzék. Éppen ezért az új év terméséből szénát, szalmát, gabonát, fokhagymát, diót, magvakat szórtak a karácsonyi abroszra, az asztal alá pedig szerszámokat helyeztek. Ezek elősegítették az állatok szaporaságát, illetve emlékeztettek a kis Jézus születésére, a betlehemi szerény körülményekre, a fokhagyma pedig a gonosz távoltartását szolgálta. Az asszonyok később aztán az állatoknak adták az asztalon maradt morzsát, hogy termékenyek legyenek a következő évben. A jobb termés reményében a gyümölcsfákra kötözték, vagy alájuk szórták a szénát, szalmát, karácsonyi morzsát, vagy az ételmaradékot. Az asztalt borító abrosznak is nagy szerepe volt,
hiszen régen a hétköznapi paraszti asztalt nem fette terítő, csak szentestén vették elő. A következő évben ezt az abroszt használták vetőabroszként, amelyből a következő évben a vetőmagot vetették el, vagy sütőabroszként használták, hogy bő termés legyen, vagy a kenyér finomra sikerüljön. Vagy pedig az abrosz mágikus erejének köszönhetően a beteg ember tekerték be vele, esetleg bedörzsölték vele a beteg házi állatot. Az ünnep fénypontja mindenütt a karácsonyi lakoma. A falusi ház legjobban tisztelt bútordarabja mindig is az asztal volt. Megteríteni csak ünnepeken volt szokás. A karácsonyi ünnepi étrendje az éjféli mise után került a régi öregek asztalára, ekkor szűnt meg ugyanis a böjt. A disznótoros vacsora, az angyali kolbász, esetleg angyali kocsonya szinte mindenütt szokásos volt, de elmaradhatatlan volt a húsleves, a galuska, a töltött káposzta is. A palócoknál például a karácsonyi lakoma előtt fokhagymát, az erő szimbólumaként, almát, az összetartozás jelképeként, és diót, az egészség szimbólumaként fogyasztott a család. A karácsonyi asztalra egész kenyér került, amit miután az egész család az asztalhoz ült, a család főszegett meg. A karácsonyi ételeknek mágikus jelentőségük volt a néphitben. Az asztalra helyezett ételek, melyeket általában megfelelő sorrendben fogyasztottak el, a családtagjainak az egészségét biztosították a néphit szerint. Többek között, mint a hal, bableves, mákos guba, dereje, keserű túrós galuska, ostya, dió, alma, fokhagyma, vöröshagyma, méz, aszalt szilva, bors, szőlő, sültök, fehér kenyér, beigli, bor, pálinka. A családtagoknak mindenből kellett tenni, inni. Általában elsőnek az ostyát fogyasztották mézzel, borssal és fokhagymával. Ezután ették az almát. Az almának karácsonykor sokféle mágikus szerepet tulajdonítottak. Almával jósoltak a lányok lucanaptól fogva, a családfő pedig általában egy almát annyi felé vágott, ahány családtag volt, s mindenki kapott belőle, hogy összetartson a család. Minden családtag megtört egy szép diót, s ha egészséges volt, azt jelentette, hogy a jövő évben egészséges lesz az illető, aki elfogyasztja. Ha rossz belű diót tört fel valaki, a következő évben betegséggel kellett számolnia. A bab, a borsó, a mák a bőséget biztosította. A fokhagyma védte az egészséget, a rontás elhárítására diót használtak. A méz az egész életet édesítette. Egyes vidékeken karácsonykor a kútba dobtak egy almát, vízkeresztkor kihúzták, és a család közösen elfogyasztotta, hogy az új esztendőben egészségesek legyenek. A diót egyes helyeken a családfő a ház négy sarkába dobta, ezzel megtisztítva a házat a rossz szellemektől. Az összegyűjtött karácsonyi morzsát elrakták, ebbe belekerülhetett almahéj, dióhéj, aszalt szilva vagy bármilyen más aszalt gyümölcs maradék is, s ezt akkor vették elő, ha valaki nagyon beteg volt a családba, és ebből főztek neki gyógyteát. A karácsonyi asztalról nem hiányzott a mákos guba sem, amit meleg, édes tejjel öntöttek le, és a sok pici mákszem bőséges új esztendőt biztosított a családnak. A gubát előző nap gyúrták meg az asszonyok. Egyes helyeken mákos tészta, diós tészta, esetleg keserű túrós tészta került a karácsonyi étkek közzé. A hagyományos karácsonyi ételek közé tartozott a halászlé a hústilalom miatt, esetleg a gombás káposzta leves is.
Néhány helyen dereje vagy karácsonyi kalács került az ünnepi asztalra, de főztek babot, lencsét, galuskát is. Csak később vált hagyománnyá a rántott hal és a hagymás ecetes burgonya. A bejgli is tradicionális, hagyományos édeségnek számít karácsonykor. A húsmentes étkezést az éjféli mise szakította meg, ami után december 25-én, Nagy Karácsony napján már bőséges húsos étkek kerültek az asztalra. Ilyen hagyományos ételnek számított a kocsonya, amelyből nem hiányozhatott a füstölt hús sem, hiszen a füstölés az egyik legrégebbi tartósító módszer. Boldog asszony könnyeiből való a tej és a méz, amely fontos jelentősége volt a régi néphagyományban. Régi szimbolikus magyarázat szerint a tej és méz az emberi és isteni természetnek Jézusban való egyesülését, egységét jelképezi. A mézelő méh Jézus és Mária jelkép a hagyomány szerint a boldog szívéből, illetve könnyeiből vannak. A karácsonyi mézet régebben paraliturgikus szentelménynek és foganatos házi orvosságnak tartották. Nagyon fontos szimbólum, ősi Krisztus jelkép a dió. Amint a dió Béla héjában, úgy rejtőzött a megváltó anyja méhében, majd sziklasírjában, hogy utána az embereknek karácsonyi üdvössége, húsvéti eledele és öröme lehessen. Az alma talán a diónál is fontosabb jelkép, a kisdedet szimbolizálja. A mák apró szemeivel a gazdagság, a bőség, a végtelenség, az ajándékozás jelképe. Az ajándékozásnak központi helye van a karácsonyi szokások között. Régen az ajándék apró, minimális anyagi értéket képviselő dolog volt. Például valami a természet kincseiből, mint gyümölcs vagy saját kézzel készített tárgy. Mindenki, aki az ünnep folyamán bekopogtatott, ajándékra számíthatott. Egy szem dióra, almára, süteményre. Az ajándékban a megajándékozott, a mennyország egy darabkáját kapta. Ez volt az öröme is az ajándéknak, tartja a néphagyomány. A régi öregek és régi néphagyományok példaként szolgálhatnak abban, hogy a karácsony tényleges értékét meglássuk. A lényeg nem az ajándékozás, hanem az együttlét és az emberi kapcsolatok kiteljesedése. Ezek a hagyományok mára már szinte teljesen feledésbe merültek. Az elmúlt évtizedekben kissé elhalványult ezen szokások jelentősége, pedig őseink életének szerves részét képezték. A Karácsonyi Hagyományok, Népszokások című kétrészes videóimban csokorba gyűjtött, a régi idők hagyományait felidézve szeretném meghittebbé varázsolni az emberek ünnepét és minden kedves hallgatómnak áldott békés karácsonyi ünnepeket kívánok.